köpeny száll, lehet más is akár, fel az áltás. Siess már, hisz a baj nem vár, fel az áltás. És büszkén szuperhősként. DC Superhero Girls, téli szuperhősök. Vörös hó. Harley, rettenetesek a csínytevései. Te csak azt hiszed, a csínyeket csak azok értékelik, akiknek van humoruk. Azt hittem, hogy ők barátok. 3 hét büntetést kapsz, te villámcsirkefogó. Felőlem 4 is lehettek is, eminens. Mennykő, nem adtam neked kölcsön ezt a hajráfot. Pedig nekem sokkal jobban áll mennydörgés. Már 3 hónappal ezelőtt kikértem ezt a szabadnapot. Talán, ha artikulálna, megértettem volna, hogy mit van maga bambuszfaló. Megszegted a szobatárs megállapodást. Meddig voltál a fürdőszobában? Nem addig, amíg te. Téged inkább csoda, hogy folyton eddig tollászkodik nőnek kellene hívni. Csak ennyire telik tőled? Ez csak a bemelegítés volt. Elég volt! Nagyon nem szép dolog így viselkedni egy társadalomban. Valami nem stimmel. Hiszen az ott egy kriptomita, és a vörös dühössé teszi az embereket. De Mr. Fox kutatása kimutatta, hogy az én tamaráni DNS-em ellenáll az ördögi kriptomiták gonosz hatásának. Azonnal gyere ide vissza, te kis ördög fióka! Supergirl, használd a röntgenlátásodat, hogy megtaláld! Miért segítenék neked? Semmi sem bosszantana fel engem jobban annál, mintha megmondanád, hogy hova ment a vörös kriptomita. Arra futott el! Nézd meg, milyen furcsán repül! És ez a ruharajta elég gáz. Tudod, hogy szerintem mi a béna méregcsók? Az antikriptomita oldat, amit te készítettél. Olyan szaga van, mint a mosatlan edzőcipőnek, és nagyon remélem, hogy sose fújnak levele. Hát abban ne reménykedj, mert még marad belőle a szekrényemben. Mi történt velünk? Úgy fáj a fejem, hogy mindjárt szétreped. Egy kriptomita miatt csúnyán viselkedtetek egymással. A kriptomitám, vagyis egy fura kriptomita, amit biztosan egyáltalán valószínűleg nem rejtegettem a szobámban. Kösz, hogy megmentettél minket, csillagfény. Nagyon szívesen, méregcsók, de most megyek és lezuhanyzom. Ennek a trutyinak tényleg olyan szaga van, mint a mosatlan edzőcipőnek. Hát persze, hogy kiveheti a pénteket. Vegye ki a hétfőt is. Sajnálom. Nem mondtam komolyan. Bocsánatot kérek, villám.